We can survive a week without water, a month without food, but only a few minutes without oxygen. Unfortunately, in today's urban environment, emissions of all kinds are poisoning the very air we breathe. So we have learned to close our windows and create artificial indoor climates, which is neither healthy nor comfortable for us. But proper ventilation is a precondition for our well-being and health, and used properly, also a smart option for saving some energy. Cecilia moved into this house from her apartment in the city center 10 years ago. And since then, fresh air has become a major part of her well-being here. According to her, air conditioners are just a waste of energy and money. Én képes vagyok reggel nagyon-nagyon korán fölkelni, ez ilyen 4 óra még mielőtt a nap felkel, akkor kinyitunk minden ajtót, ablakot, amit csak lehet, mert akkor már világos van, nem kell félni a betörőktől, és reggel olyan 4 és 6 óra között minden nyitva van, egy nagyon friss levegő átjárja a lakást, és 6 órakor bezárjuk az ablakokat, és használunk rollót, és azokon az oldalakon, ahol a nap süti a házat, mindig le vannak engedve rollók. In the winter, ventilate for short periods at least twice a day so as not to lose heat. Only enough to exchange the air. Each room should be ventilated separately, and it is better to switch off the radiator and close the door. Watch out for long curtains or furniture that cover or block sources of heat. Így nincs olyan energia, amit egyszerűen én mindenféle lelkiismeretfurdalás nélkül kiengednék az ablakon éjszakánként. Amikor nagyon hideg van, és esetleg fűteni kell éjszaka, akkor egy nagyon gyors szellőztetés van lefekvés előtt, kinyitjuk az ellenkező oldalon lévő ablakokat, a háznak az ellenkező oldalán lévő ablakait. As in many modern houses, Cecilia's kitchen is part of the living room. This can distribute a lot of humidity around the house, so a proper ventilation system must be installed so mold doesn't start to form. Az előző lakásunkban külön volt egy konyha, és nagyon rossz volt, amikor főztem, akkor nem tudtam együtt lenni a családunk. Amikor ide költöztünk, akkor a férjem döntése volt, hogy egy ilyen típusú lakásba egy nagyon jó airszívót kell vásárolni. So, proper ventilation is not only for our comfort and well-being, but can also help save on your energy bill, help avoid mold and health problems, guarantee a good night's sleep. Bent ilyen 21-22 fokos hideget élvezhetünk anélkül, hogy lenne klímánk, mert én nem nagyon szeretem a klímát, én nem szeretem az ilyen mesterséges dolgokat.